Budaörs karácsonya közös gyertyagyújtással, kirakodó vásárral és koncertekkel telt advent harmadik vasárnapja. Mivel ért egyet és mivel nem a Fidesz Budaörsön? A párt helyi elnökét és önkormányzati képviselőjét, Cucor Gergelyt várjuk a stúdióba. Születésnaposokat köszöntöttek és elő karácsonyt tartottak. Ünnepi összejövetel volt a Városi Nyugdíjas Klubban. Hétfőn jó estét kívánok! Nem csalás, nem ámítás, mindenki nyugodjon bele, idén advent negyedik vasárnapja, december 24-én lesz. Advent első vasárnapja ugyanis mindig Szent András naphoz, november 30-ához a legközelebb eső vasárnap. Mivel idén december 3-a közelebb van hozzám, mint november 26-a, ezért alakult így a helyzet. És ezért tartották meg a hétvégén a Budaörs karácsonya elnevezésű rendezvényt is. A már hagyományos egésznapos szabadtéri családi programon a kézműves kirakodóvásár és Dezső bácsi állatsimogatója mellett koncertek várták az érdeklődőket. A programsorozat gyertyagyújtási eseményén Wittinghoff Tamás polgármester, Varga János nyugalmazott plébános és Nobilis Mário plébániai kormányzó közösen gyújtotta meg az adventi gyertyát, majd a rendezvényt a Tűzmadarak tüzes produkciója zárta. 3, 2, 1, nyuszi, hopp! Ismét megrendezték a Budaörs karácsonyát. Az egésznapos családi programon a kirakódó vásár és az állatsimogató mellett előadások és koncertek is várták az érdeklődőket. Az advent harmadik vasárnapján megrendezett eseményen a Minta Pincs zenekar is fellépett, akik fergeteges hangulatot varázsoltak a templom térre. Ha jól tudom, akkor jövőre leszünk 15 évesek, úgyhogy majd lesz is valami jubileumi koncert. Aztán, hogy miért Minta Pincs? Hát amikor kitaláltuk, hogy legyen zenekar, akkor sok név megfordult, de szeretünk volna, ami egyben szimbolizálja a zenekar egyéniségét, tehát hogy ilyen vicces szóviccek, meg mindenféle ilyen furfangos szellemi lelemények, és közben meg vizualizálható is legyen, tehát hogy van egy ilyen kis madárka, aki így minta pinty, tehát hogy a pintyek között is minta. A sajátos hangszereléssel megálmodott zenekar egyaránt ad elő saját szerzeményeket és mások által átvett gyermekdalokat is. Vannak Varró Dani dalok, amiket megzenésítünk, énekeltünk most például egy Halász Judit dalt is, de vannak teljesen saját dalok is, de a zene az saját, meg ezek a mindenféle kreatív dolgok, amiket még beleteszünk. Elrontott a kényes gyomrát, fölfadára mérges kobrát. Elrontott a kényes gyomrát, fölfadára mérges kobrát. Hát ez az! Ajjajjajjajjajjajj! Iguana, iguana! Ön nincs a kobra, aki szánna. Iguana, iguana! Ön nincs a kobra, aki szánna. A Budaörs karácsonya nevet kapó program évről évre megrendezésre kerül. A szervezők minden évben kiemelt figyelmet fordítanak az ünnepi hangulat megteremtésére. Azért is fontos így az advent időszakában, mert lehetőséget teremt arra, hogy találkozzanak egymással emberek, családok, akár vásároljanak is portékákat az ünnepekre, meg egyáltalán csak azért, hogy így ráhangolódjunk a térre, a karácsonyra, a szeretet ünnepére, tehát ez erről szól. Ez is egy ajándék igazából a város részéről, a város lakók számára ez a rendezvény. Az ünnepi hangulatú esemény legutolsó és egyben legvártabb fellépője Falusi Marian volt. A koncertet az Ünnep után című dallal nyitotta meg, amelyet egykor Lang Györgyivel énekelt a mindenki által ismert padödő zenei formációban. Vágyolszát rám, boldogok voltunk, ízlett a fánk, szépeket mondtunk. Mosoly és ragyogás, villog a fogsor, amíg mi emésztettünk, ment a tévéműsor, ünnep után.
valóságra ébred. Falusi Mariant nagyon sok emlék köti a városhoz. Mindig szívesen jön Budaörsre, és igyekezett most is mindenki számára élvezhető repertoárt összeállítani. Tegnap itt voltam színházban, meg állandóan járok ki, amennyit csak lehet. Itt volt egy beszélgetős műsorunk is a Györgyivel, aminek hát sajnos vége szakadt. Budaörs egy csodálatos hely, nagyon komoly kulturális háttérrel, és boldog vagyok, hogy ennek most részese lehettem. És azért is hoztam direkt olyan műsort, amiben sok minden volt időseknek, fiataloknak, karácsonyi dalok is, de nem arra hegyeztem ki, hogy csak ilyen karácsonyi dal, hanem hogy legyen benne minden, akár még mély kultúra is, és ez szerintem nagyon fontos. És az tök jó, hogy szabad téren olyan erőteljes dalokat hallgattak, és itt jött egy kislány az előbb, aki azt mondta, hogy az anyukája sírt, mikor énekeltem, hogy én ennek örülök nagyon, amikor ilyen dolgokat is megmozdít, és nem csak jókedvűen ugrándozunk. Falusi Marian idén is barátai körében lesz karácsonykor. Györgyi lakásán fognak találkozni. Az énekesnőt arról is kérdeztük, hogy mit jelent számára a szeretet ünnepe, és hogy mit üzen a nézőknek. Nagyon vigyázzon mindenki magára, vigyázzanak egymásra, és hogy a toleranciát azt tartsák meg akkor is, amikor túl vagyunk a karácsonyon, tehát amikor mindenki kiörömködi magát. Én a magam módján most úgy ülöm a karácsonyt, mint ahogy minden évben szoktunk a Györgyivel az elmúlt 40 évben, úgyhogy a Györgyinek a lakását most kinyitom, és azok a barátaim, akik már unják otthon például a karácsonyt, vagy magányosak, vagy valami, akkor ők oda tudnak jönni, és így együtt fogunk karácsonyozni. Hogyha ez számít nekem, ez a karácsony. Az együttlét, a barátkozás, a szeretet és a nyitottság, ez a legfontosabb. A remek hangulatú koncert után Wittinghoff Tamás, Budaörs polgármestere, elmondta ünnepi köszöntőjét, és a béke fontosságára hívta fel a figyelmet. Nagyon jó lenne, ha a békesség, a szeretet lenne mindig közöttünk. Itt Budaörsön mi igyekszünk ennek jegyében tenni. Nem volt könnyű év, ami mögöttünk van, ezért aztán sokszor is kellett módosítanunk azt az ellátó rendszert, ami leginkább a rászorultakat, a nyugdíjasakat érinti, és igyekszünk elkövetni mindent, hogy Budaörsön nem csak karácsonykor, soha évközben senkinek ne legyen olyan helyzete, amikor már nem tudja, hogy hová forduljon. Hozzánk mindig lehet, az önkormányzathoz mindig lehet fordulni. És ilyenkor el szoktam mondani azt is, hogy figyeljünk egymásra. Nagyon sokan vannak, akik ilyenkor egyedül maradnak. Egy jó szó, egy-egy sütemény, amit átviszünk nekik, az biztos, hogy nagyon meg tudja melengetni a szíveket. Varga János, nyugalmazott plébános, és Nobilis Mário, plébániai kormányzó is megosztotta ünnepi gondolatait a látogatókkal. Istentől megáldott, szép ünnepeket kívánok a betlehemi gyermek társaságában. Ha ezt elfelejtjük, nem lesznek szépek a napok. Kívánom, hogy legyenek nagyon szépek. Isten áldja meg benneteket. Az ünnepi kívánságok után meggyújtották az adventi gyertyákat, majd a színpad előtt apró mécsesek formájában adták át a szeretet lángját, amelyek aztán a téren felállított karácsonyfára kerültek. Az egésznapos rendezvény most is természetesen a tűzmadarak látványos bemutatójával ért véget a templom téren. A folytatásban a stúdióban itt van Cucor Gergely, Fidesz-KDNP-s önkormányzati képviselő, a Fidesz választókerületi elnöke. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok, köszönöm a meghívást! Ön még nem szerepelt ebben a képviselői beszélgetések sorozatukban, itt nagyjából októbertől minden képviselőt hívtunk, hogy beszélgessünk a város ügyeiről. Ön hogy látja Budaörsöt 2023-ban, mit sikerült előrelépni, mi az, ami miatt pedig szomorú? Nekem hiátus van a szívemben, és akkor azt kérem a budaörsieket, hogy ők is gondolják végig, hogy azok az adottságokkal, amelyekkel ez a település rendelkezik, azt az adottság, nem tudom én, pozitív halmaz, ezt mennyire tudtuk a város lakóinak az érdekére fordítani. Mi azt látjuk, és évek óta hangoztatjuk, hogy óriási összeg fölött diszponál a többség, és nem látom ez ennek a pénznek az elköltése nyomán megvalósul fejlesztéseket. Régi veszőparipája a mi oldalunknak, és ebben jó magam is viszem a szót, úgymond, hogy koncepciótlanság van a városnak a vezetésében. Nincsenek olyan elképzelések, hogy hogyan lehetne a 21. században egy
önmagát bíró és az iparűzési adó bevétel nélkül is prosperáló várost felépíteni. Nekünk erre vannak koncepcióink, ezeket mi mindig hangoztatjuk, elmondjuk, és aztán általában le vagyunk söpörve, és mindig azzal válasz, hogy azért nincs a fejlesztésekre pénz, mert a gonosz kormány a szolidaritásra hozzájárulással elvonja ezeket az összegeket. Holott a költségvetést, hogyha a kedves tévénézőknek a figyelmébe ajánlhatom, akkor már látjuk, hogy soha nem látott mértékű lesz az iparűzési adónak a növekedése. Nyilván erre az lesz a válasz majd, illetve kaptuk már válaszként, hogy hát az infláció növelte meg a bevételi oldalát is a városnak, de az kétségtelen, hogy az a fajta forrásbőség, amely a 23-as évet jellemzi, az én véleményem szerint a helyes gazdaságpolitikának, országos gazdaságpolitikának köszönhetően növekszik évről évre, és van miből gazdálkodni a városnak. Egynyári növényekkel jól állunk, csak sem színházunk, sem önálló művelődési házunk nincsen, nincsenek elkerülő utaink, a Frankhegynek a fejlesztése megállt évek óta, és akkor sorolhatnám még azokat a gondokat, bajokat, amelyekre van forrás, meg lehetne ezeket oldani, de valamiért inkább mindig a bankba tartjuk ezeket az összegeket rossz kamaton, már úgy rossz kamaton, hogy összehasonlítva azzal, hogy mennyi beruházást lehetne belőle kezdeményezni, ahhoz képest az nem a legjobb irány. Igen, a város költségvetése kicsit olyan, mint egy család költségvetése, nem? Tehát lehet azt mondani, hogy kifizetjük a gyereknek a külön órát, vagy a sportot, vagy nem tudom mit finanszírozunk belőle, elmegyünk belőle nyaralni, és lehet azt, hogy építünk belőle egy garást, felújítjuk a fürdőszobát, tehát ha tetszik, akkor betonba öntjük. Én azt gondolom, aztán vitatkozzon velem, ha nem ért egyet, hogy a jelenlegi városvezetésnek inkább az a fontos, hogy jó legyen Budaörsön élni, tehát kifizeti a gyereknek a sportfoglalkozását, meg elmegy nyaralni, áll olyan költségeket, amiket nem kellene állni, a pedagógusoknak keresett kiegészítést ad, most már a szakrendelőnek is ad pénzt, hogy ne legyen várólista, és egy csomó olyan dologra költ, amitől jó Budaörsön élni. Lehet, hogy kevesebb beruházás valósul meg. Az, hogy jó Budaörsön élni, az több okból kifolyólag is így van, és ez nem tudom, 1720 óta, amióta a családomnak az anyai ága itt van, mindig is ezt tudtuk mondani, hogy jó így Budaörsön élni, gyönyörű a természetadottsága, kedvesek és befogadóak az emberek, tehát hogy ne ebből induljunk el, inkább azt nézzük, hogy amiket ön itt tételesen felsorolt, ezekre milyen válasz az, ami részünkről adatik. Az első dolog az, hogy betonba építsünk, vagy ne építsünk. A városnak az a fajta szolgáltatási jellege, amit el kell látnia, az szerintem 2000-es évek elején megrekedt. Tehát sok fejlesztés volt kétségtelen, ezt azért nem lehet vitatni, hogy az elmúlt 30 évben, hogyha visszanézzük, de ezek a fejlesztések úgy lettek beépítve, illetve megalkotva a városnak a belső szövetében, hogy nem lett átgondolva, hogy mi lesz akkor, hogyha kétszer annyi autó lesz majd a családoknak a birtokában, mint ahogy most van. Tehát nem nagyon lehet elérni. Valóban iskolába, óvodába szívükre teszik a budaörsiek a kezüket, hát hogyan működik ott egy reggeli megérkezés a gyerekeknek. Tehát, hogy oké, persze nem kell feltétlenül mindenkinek autóba menni, de elég megállni az egyes iskola előtt, vagy nem tudom én, a Herman előtt, és nézni, hogy mi az a tumultuzós jelenet, ami ott napi szinten lejátszódik. Jó, de ez a legkisebb vidéki településen is így van. Oké, de hogy itt lehetett volna, meg kellett volna olyan jellegű prioritásban gondolkodni, hogy ha persze az időjárás lehetővé teszi, tehát most nem télvíz időre gondolok, akkor hogy lehetne ezeket az intézményeket például biciklivel megközelíteni. Tehát magyarán kellett volna egy belső bicikli hálózatnak a kiépítésén gondolkodni. De vannak kerékpárutak. Tehát hát, ezt... Oké, de hogy... De mondjuk, aki Törökugraton lakik, az nem biztos, hogy kerékpárra ül, mert lefele legurul, de oda visszafelé is vissza fel kell menni. Csak ugye erre most már megvannak azok a koncepciók, hogy a elektromos rásegítő járművekkel már gyakorlatilag ezek kényelmesen bejárhatók, még egy emelkedőnek a leküzdése is nem okozhat gondot. Tehát visszatérve, hogy én a távlati gondolkodást, meg azt a fajta város struktúrában, szervezettségben való gondolkodást hiányoltam, és hiányolom napjainkban is, ami arra tenni lehetővé a város, hogy a 21. században is kényelmes és minden komfortot kielégítő legyen a város. Az egészségügyet említette még a főszerkesztő úr, hagy említsek arra egy példát. Az egészségügynél is, ha megnézzük az elmúlt éveknek a probléma megoldásait, mert nem új keletű dolog ez, hogy hiányzik, meg ez nincs, meg az nincs, akkor azt látjuk, hogy a városvezetése 90-es évek óta folyamatosan hangoztatja, hogy a magántulajdon az mennyivel jobb. Ugye volt egy régi szlogen még, hogy az SZDSZ-ből indult ez a 90-es évek elején, most ugye Antal József miniszterünk úrnak a 30. évfordulója a halálának,
Úgyhogy én még emlékszem ott fiatalként, amikor ráeszméltem arra, hogy mi az, hogy politika, akkor nekem nagyon unszimpatikusnak tűntek az akkori SZDSZ-es országgyűlési képviselők meg városvezetők. Benne volt ugye abban a csapatban a Wittinkoff Tamás jelenlegi polgármesterünk is, és akkor volt ez, hogy az állami tulajdon az rossz, mert az elherdál, meg nem tudom, meg rossz irányba viszi a dolgokat, és minden magánosítani kell. Hozzáteszem, a javarészt az inkább rablás volt, mert ők kivették a közösből a saját tulajdonba ezeket az intézményeket. Erre jó példa egyébként a budaörsi egészségügy is, ahol magánosítva lett az orvosi ellátás. Én nem érzem azt a fajta töbletet, ami erre ígéretként meg lett fogalmazva, és minden alkalommal, akár csak a fizikoterápiának, emlékszik szerkesztő a szomszédban mi alakítottuk ki, abból is botrány volt, akkor most ugye plusz pénzt kell adnunk ahhoz, hogy ez a magán intézmény, amely a saját lábán kéne, hogy megálljon, létezni és működni tudjon, csökkenteni tudja a várólistákat. Tehát, hogy itt is azt a fajta koncepciótlanságot, azt a fajta gondolkodást hiányolom, amire ön is utalt egyébként, hogy egy városi költségvetésben meg kell tudnunk nézni azt, hogy mi az, amire szabad költenünk, és mi az, amit meg elvárható az intézményektől, hogy saját maguk ki tudják tenni. Akkor egy picit beszéljünk erről, ha megengedi. Amikor átvette a még korábbi magánszolgáltató az egészségügyi központ működtetését, akkor egy tucatnyi szakrendelés volt. Most van 31 néhány szakrendelés. Vannak műtétek, már egynapos kórházi, tehát éjszakai ittalvási lehetőség is van. És hogy várólisták vannak, az pedig az állami társadalombiztosítónak köszönhető, mert azt mondja, hogy most csak mondok egy példát, kardiológián napi 6 órát lehetne rendelni. De annyi beteg van, hogy még a 8 vagy 10 órás rendelés is kevés. Ezt a plusz teszi most mellé az önkormányzat, amit az állam nem tesz oda. Ha ez önkormányzati tulajdonban lenne, ugyanúgy kevés lenne a társadalombiztosítási finanszírozás, ugyanígy mellé kellene tenni, csak nem lenne egy magánbefektető, aki mondjuk fejleszteni a kórházat. Azt is az önkormányzatnak kellene megtennie. Oké, csak ugye az épületnek a fejlesztésébe és egyebekbe is abban is súlyos pénzeket tettünk bele, hogy egyébként minden másba. Tehát a városnak ez a fajta adottsága, hogy pénzbőségben van, nem tudom, 30-valahány év óta, és ez nem a polgármesternek, nem a testületnek köszönhető, hanem a városnak a földrajzi adottsága teszi ezt lehető, hiszen ide költöznek azok a cégek, amelyek nagyiparűzési adóval tudják támogatni helyben a települést. Tehát, hogy ez a fajta pénzbőséget én nem látom lecsapódva nálunk budaörsieken. Tehát nekem ugyanúgy, amikor bemegyek egy, most nem mondom kifejezetten, hogy melyik szakrendelése, akkor ott nem érzem azt, hogy többletszolgáltatás vagy bármi olyan plusz kapnék, ami pont abból kifolyólag elvárásom lenne, hogy egy magánszolgáltatónál vagyok. Mert a környező településeken, ahol önkormányzati tulajdon, ott jobb a szolgáltatás, ezzel azt mondja? Ugye nincs összehasonlításom olyan alapon, mert nem járok át Biatorbágyra vagy Budakeszire orvosi rendelőbe, de Budapestre össze tudom hasonlítani, mert elszenvedőjeként, vagy nem tudom én, családi okokból kifolyólag a kórházakat látom. Azért ott a szolgáltatás, meg maga az épületnek a külső jellege, tehát egy sok mindenben változik, és pozitív irányba haladunk. Én nem mondom azt, hogy Budaörsön teljesen, nem tudom én, elvetemült világ az, ami az egészségügyet jellemzi. Én csak azt mondom, hogy az a fajta szolgáltatási nívó, amit én várnék ettől az intézménytől, az nem éri el az én inger küszöbömet, vagy nem éri azt a mércét, amit én szeretnék tőle látni, és ezt is csak úgy tudjuk fenntartani, hogy komoly összegeket teszünk hozzá évről évre az egészségügyi központnak a működéshez, ami hozzáteszem, hogy önkormányzati feladat, tehát hogy nem ezzel van bajom, hanem azzal van, tehát valamennyit nyilván, mint feladatellátás kell hozzájárulnunk, csak az a fajta szolgáltatási színvonal, amit én budaörsiként elvárnék, azt nem kapom meg. Jó, de ha megnézzük a környező településeket, ott ha egy egyszerű műszerbeszerzésről van szó, azt is az önkormányzat finanszírozza. Meg nyilván még a működéshez is ad támogatást, mert kevés az államtól érkező pénz. Budaörs eddig ettől mentesült. Az elmúlt 10 évben egy fillért sem kellett az egészségügyi központra költeni, most kell. De kellett, tehát hogyha mondom a fizikoterápiára gondolok, az orvosi rendelőknek a fejlesztésre gondolok, amivel még egyszer mondom, nincs baj, mert a saját tulajdonunk Budaörsre költjük, a budaörsiek veszik igénybe, csak én többet és magasabb szintű szolgáltatást várnék. Az előbb említette a színházat és a művelődési házat, hogy ugye egy épületben vannak. Nyilván évek, évtizedek óta szerintem politikai oldaltól függetlenül mindenki azt mondja, hogy külön kellene őket választani. Persze nyilván az egy elvi kérdés, hogy kell-e Budaörsnek színház, de a jelenlegi minden oldal azt mondja, hogy igen, szükség van színházra. Ha viszont igen, akkor egy épület kellene neki. Egyrészt hol, másrészt miből, harmadrészt, ha még el is készülne, ugye egy intézménynél azt szokták mondani, hogy nem megépíteni nehéz, hanem utána működtetni. Tehát egy önálló intézményt fenntartani sokkal nehezebb, mint mondjuk így két intézményt egyben.
Ugye ez megint egy olyan téma, ami 2001 vagy 2002 óta vagyok aktívan benne a helyi politikában, külsős képviselőként már 2006 óta a testületben. Tehát, hogy ez egy visszatérő probléma, amely mindig úgy szokott jelentkezni, hogy azért nem mert. És ez nekem ez a hozzáállás, ez rosszul esik. Tehát, hogy mindig azt keresünk, hogy miért nem oldottuk meg ezt a problémát, és akkor sosem merül fel annak a kérdése, hogy ki miatt, vagy kik miatt nincs ez megoldva. Mutathatunk a kormányra, külső erőkre, nem tudom én, a helyi adottságokra, de könyörgöm, 30 évet meghaladóan Wittinghoff Tamásnak hívják a polgármestert, akinek minden lehetősége és minden eszköze megvolt ahhoz, hogy ezen a történeten változtasson. Tehát itt nem arról van szó, hogy egy üres bukszát nézegetünk, és álmodunk, hogy milyen jó lenne, ha tele lenne a pénzzel, és akkor tudnánk belőle megvalósítani a fejlesztéseket. Megvan a lehetőség, megvolt a lehetőség korábban is erre. Ugye ez többször fölmerült, amikor a posta kiköltözött az Icsi Majorból, hogy annak a funkcióját meg kéne találni. Most ott ilyen lopakodva belakta ott egy KFT, meg a I.S. Gyula gimnáziumhoz kötődő alapítvány. Én nem látom annak a város egészét érintő hozadékát. De például, ha oda kerülne a Jókai Mór Művelődési Ház, annak látnám értelmét, de lehet a színházat. Én nem vagyok olyan, nem tudom én, műszaki talentumon megáldva, mert sose láttam még ilyen anyagot, amiben ezt le tudtuk volna elemezni, hogy melyik az az intézmény, ami oda kerültne, de a könyvtárnak a helye is adott esetben oda mehetett volna. Voltak ilyen jellegű tervek, amikor egyetlen ciklus erejéig a Fidesz-KDNP-nek volt többsége. A többségét, ha az elmúlt 30, nem tudom én, két évet nézem, akkor fontos ellenzékben töltöttük. Tehát, hogy tőlünk az impulzusok, az ötletek, a vágyak megfogalmazásra kerültek, és abban a négy évben csak szerkesztő, hogy engedje meg, hogy felsoroljam, ami hétköznapi szinten a város előnyére vált. A Clementis ösztöndíjnak az elődjét akkor vittük be, még Ritter Imre volt a pénzügybizottságnak a vezetője, aki ezt előteresztette, de a városi kisbusz, amit ingyenesen vehetnek igénybe a budaörsek, ez is a mi ötletünk volt. Ott még Sánta Áron volt, aki ebbe keményen beleállt, és az elején polgármester úr hallani is akart róla, aztán saját előteresztését visszahozta. Tehát, hogy ezek az előnyök meg koncepcióban való gondolkodást mi ott föl tudtuk mutatni, és azt kérem a város lakóitól, hogy a város vezetésének az elmúlt 30 évét ítéljék meg, ezeket a kérdéseket, amiket itt most szerkesztőről boncolgatunk, tegyék mérlegre, ne mindig azt az embert figyeljék, aki azt mondja, hogy azért nem mert, hanem inkább nézzék meg azt, hogy van egy jövőképpel a város javát és érdekét szolgálni képes csoport, és annak a bizalmából kerüljenek ki lehetőleg a képviselők, illetve a városnak az új vezetése, új polgármesterrel, mert hogy van itt lehetőség arra, hogy a város szebb és jobb irányba forduljon. De akkor ebből a néhány mondatból azt veszem ki, hogy önök szerint, aztán mondja, hogyha nem jól értelmezem, most a legfontosabb az lenne, hogy mondjuk az önkormányzati intézményeket fejlesztjük. Tehát az intézményfejlesztést kellene előtérbe rakni. Kevésbé mondjuk az útfejlesztést, vagy a parkolófejlesztést. Egy város az egy organikus rendszerként működik az én fejembe. Tehát, hogy most például fölmerült annak a lehetősége, hogy azok az ingatlanok, amik még városi tulajdonban vannak, azokat értékesítsük. És akkor mindenféle hivatkozási alap van, hogy költeni kell rá, nem tudom én, nincs gazdája, nagyon elavult. De ott volt a templomtéri épületnek a helyzete, most fölmerült a múzeumnak az épületének a jövőnek a kérdés. Ez a régészeti kiállítóhely. Igen. Nem a Helmut Múzeumról beszélünk. Nem, igen, tehát a Károly Király utca sarkán levő, még én bölcsödébe járhattam, tehát érzelmileg is kötődik az épülethez. Tehát, hogy én nem látom ezt a fajta a városért élő, izzó, annak a múltját, jelenét, jövőjét szerető hozzáállást, ami ezeket a lokális értékkel bíró épületeket, nem tudom, emblematikus tereket fejleszteni, vagy javítani, szépíteni akarná. Itt ilyen adhok jellegű döntések születnek, amiből kivitelezők adott esetben jól járnak meg a hozzájuk kötődő érdekkör, de azon túlmenően, hogy aztán hosszú távon milyen előnye, meg milyen pozitívuma lehet a városnak, ezt nem látom. Az elkerülő útnak a hiányára is utaltam már, hogy értékesítettünk nyakra főre belterületi ingatlanokat, meg azokat a fejlesztési területeket, amelyekben lehetett volna gondolkodni. A lakóparkok azok mindig premier plánban voltak, meg támogató voltak a BFS oldal irányából, de ez, hogy például egy befejezett, működőképes elkerülő út legyen a városban, amin gyorsan át lehet haladni, és nem terheljük a főutat, és nem öljük meg a belső szövetét és közlekedés lehetőséget a városnak, ezt nem láttam, ezt mindig hiányoltuk a város jelenlegi vezetéséből. Köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm.
Megtartotta az idei év utolsó ünnepi klubfoglalkozását a Városi Nyugdíjas Klub, ahol az adventi gondolatok mellett több születésnapos tagjukat is köszöntötték. A pandémia miatti korlátozások után viszonylag lassan és nehezen indult újra a megszokott élet a Város Nyugdíjas Klubjaiban. A létszám a legtöbbnél egy kicsit visszaesett, de azért beindultak a csoportos foglalkozások, és számos hazai, illetve külföldi kirándulást is szerveztek, amelyeket jövőre is folytatnak majd. Egyfelől ez egy nagyon jó közösség, ugye? Van miért és van értelme összejárni, az önkormányzat nem véletlenül igyekszik segíteni ezeket az egyesületeket, és hát ahogy nézem a programokat néha a Facebookon, akkor kicsit irigykedem a táncos délutánokon, a kirándulásokon. Szóval én szerintem ez nagyon jó, hogy ilyen programok vannak, és azt kívánom, hogy karácsonykor is legyen mindenkinek módja arra, hogy a barátaival, családtagjaival, a szeretteivel találkozik. Elsőként Vitinkov Tamás, a település polgármestere köszöntötte hagyományos évzáró összejövetelén a Városi Nyugdíjas Klub megjelent tagjait, akiknek még egy kis ajándékkal is kedveskedett a város nevében. Majd Bodó Károly emelte az ünnepi hangulatot egy karácsonyi versen. Találd meg a békéd, örülj az életnek, legyenek körötted mind, akik szeretnek, és váljanak valóra a régóta várt álmok, angyal által őrzött ünnepet kívánok. Az ünnep a köszöntőkkel és a verssel természetesen nem ért véget, hiszen a jelenleg 125 aktív tagból álló csapat összejöveteleit, kirándulásait számos szépkorú klubtag is látogatja. Közülük most külön köszöntötték a 10-80 és az 5-85 éves klubtagot. Potornai Jánost, aki ebben az évben töltötte be a 80. életévét, nagyon meglepte a kedves gesztus. Nagyon örülök neki, nagyon ritka, aki ilyet csinál őte. Tehát Budaörs kitett magáért. Mi a titka egyébként annak, hogy valaki ilyen tisztes kort megéljen? Tehát nagyon, nagyon olyan életet kell, rengeteg mozgás érted, ami a lényeges. Nem cigizek, nem iszom, úgyhogy... Meg kell a jó társaság, gondolom. Hát 60 éve lassan házasságban élünk, úgyhogy. És egyébként milyen ez itt a társaság, a klub élet, mennyire segít a hétköznapok eltöltésében? Nagyon jó, tehát nagyon jó, mindenhova megyünk velük, és nem kell törődnünk a vezetéssel, tehát úgy el vagyunk szépen. Elég, hogyha egy lépést teszek oldalra, és itt a mögöttem lévőket a kamera veszi, olyan jókedvű és olyan vidám csapat, abszolút helyreállt a közösségi élet, a klub élet, és én szerintem ez nagyon jó, hogy van lehetőségük. Több négy ilyen nyugdíjas szervezetünk van, és mindegyiket természetesen az önkormányzat támogatja. Itt azt elmondtam itt is, azért ez egy nehéz időszak, nem csak a Covid miatt, mert ugye a járvány sajnos most is jelen van, többféle is már, hál' Istennek, hogy lehet válogatni is belőle, de ugye a háború az a lelkét az embernek amúgy is megviseli, de annak a következménye is az, ami Magyarországon az árak emelkedésében, Európa bajnoki infláció tekintetében jelen van, az nagyon megnehezíti az idős lakosság életét. Ugye a nyugdíjak nem emelkednek olyan mértékben, mint amilyen mértékben az élelmiszerek, a megélhetéshez szükséges költségek, ahogy emelkednek. Magyarul az önkormányzatnak kiemelt felelőssége van ebben, nem véletlen az, ezt is elmondtam itt, hogy nagyon sokszor változtattuk a szociális támogató rendszerünket, megnöveltük azt az értékhatárt, jövedelemhatárt, ameddig valaki jogosult, és a juttatásokat is megemeltük. Az a célunk, hogy Budaörsön senki ne maradjon ellátás nélkül, vagy ne kerüljön a helyzetbe, hogy az életvitelét ne tudja normálisan fenntartani. A város vezetése mellett igen sok alkalommal segítette már a nyugdíjas klubok programjait a budaörsi gazdakör is. Most is hoztak egy kis ajándékot az ünnepi vacsorához. Kellemes ünnepeket kívánok a klubtagságának ezzel a kis fiókkal. Azt a minden nagyon szépen köszönöm, Balázsi. Kedves vagy, ez ki fog tartani nekünk a farsang után is. A időjárás viszontagságait tudjuk, hogy megnehezítik egy gazdálkodó életét, de kegyes volt az őszi időjárás és kiváló besztercei szilva termetés. Ezzel a régi barátságra való tekintettel, és tudjuk jól, hogy szeretik a finom ízeket a Városi Nyugdíjas Klub tagjai, ezért 10 liter őshonos besztercei szilva pálinkával örvendeztetjük meg a tagságot.
milyen egyébként a kapcsolat, és hát milyen együttműködésre lehet számítani majd itt a nyugdíjas klubokkal a jövőben? Hát mi aktívan jelen vagyunk az ő életükben, hiszen a különböző rendezvényeikkel, legyen azok klubnapok, zenés, táncos est, vagy különböző kirándulások, mi igyekszünk támogatni őket, jelen lenni, tehát azt gondolom, hogy napi szinten ismerjük az esetleges problémáikat, legyen az akár egy költségvetési vitában a különböző forrásoknak a megszavazását, támogatását, vagy éppen az érvelését, innentől elindulva, mondom, a legapróbb közösségi rendezvényeken át. Én azt gondolom, hogy igyekszünk ott lenni, és ezért alakult ki ez a közel 10 éves jó kapcsolat. Nagyon büszke vagyok a csapatomra, nagyon, nagyon jó társaságnak vagyok a vezetője. Rendkívül jó kirándulásokat szoktunk szervezni, nagyon sokan jönnek. A 23-as évet Szabadkával kezdtük, aztán Kecskeméten voltunk, és nagyon sok helyen, végül is Pozsonnyal zártuk az évet, Kicébe és Pozsonyba voltunk. Nagyon boldogok voltak az emberek, igazán jó kirándulások voltak, jól érzik magukat, és büszkén mondhatom azt, hogy 27 emberrel Spanyolországban voltunk, remek volt, nagyon jól érezték magukat, és azt gondolom, hogy most 2024-ben, akkor Norvégiába tervezzük az utat. A belföldi és a külföldi kirándulások mellett persze nagyon népszerűek a zenés estek és a hagyományos klubfoglalkozások is. Általában klubnap van, akkor vannak ilyen kisebb csapatok, akik beszélgetnek, hoznak süteményt, innivalót, rákcsálnivalót, úgyhogy kártyások vannak, akik szeretnek kártyázni. Most a záró alkalom egy kicsit eltért a megszokott klubnapoktól, hiszen a karácsony közelettével mindenki együtt ünnepelt, és együtt idézte föl az elmúlt év legemlékezetesebb pillanatait. Hétközben ez volt a TV2040 Budaörsi magazinja hétfőn este. Most jön Bétót László, és az Egy falat kenyér és egy csipetnyi szó című műsor, maradjanak velünk. Én azonban mára elköszönök, viszontlátásra!